Üdvözlök mindenkit! A címet olvasva talán néhány ellenségem már előre ivott a medve bőrére, de ki kell, hogy ábrándítsam őket, nem én kaptam el egyenlőre legalábbis a koronavírust, hanem a jelek szerint legközvetlenebb munkatársaim, barátaim közül néhányan. De tulajdonképpen nem is tudhatjuk, hogy átestünk-e már a koronavíruson, hiszen gondolhattuk azt, hogy csak nátha vagy éppen influenza volt, és hát nagyon-nagyon sok olyan eset van, amikor teljesen tünetmentesen vészelik át az emberek a koronavírust, és mivel Magyarországon még mindig nagyon kevés embert tesztelnek, ezért a homály az még mindig megmaradt. Mi azonban még mindig arra keressük a választ, hogy mi is egészen pontosan ez a koronavírus, amely itt van már közöttünk, ez a láthatatlan ellenség körülvesz minket, de még mindig nem tudjuk, hogy a tobzoskából evolúció révén szabadult ránk, vagy egy laboratóriumból szökött meg, még mindig nem tudjuk, hogy milyen pusztítást végez valójában ez a koronavírus, de ma azért egy picit majd közelebb kerülhetünk ehhez, hiszen megszólal majd egy olyan barátom is, aki bizonyítottan elkapta a koronavírust, majd ő elmondja, hogy ő mit érzett, amikor a koronavírus tünetei jelentkeztek rajta. És miközben még mindig nem tudunk mindent a koronavírusról, a védekezéshez nem túl sok segítséget kapunk. Azt látjuk, hogy az önkormányzatoktól, különösképpen a vidéki kistelepülésektől jelentős adóbevételt elvont már a kormány a védekezés jegyében, de nem kaptunk a mai napig például maszkokat vagy orvosi segédeszközöket, hogy jobban meg tudjuk védeni a polgárainkat. Így aztán itt Ásodhalmon is mi magunk kezdtünk el maszkokat készíteni, amelyeket eljuttattunk már minden ásodhalmi lakoshoz, és kaptunk mi is professzionális maszkokat is, de nem a kormánytól, hanem nekünk úgy kellett rendelni az interneten, és éppen Kínából érkeztek úgynevezett FFP2-es maszkok, hogy ellássuk a helyi egészségügyi és szociális dolgozókat. És azt is látjuk ma már, hogy Kína óriási bizniszt, óriási üzletet csinált a maszkokkal. Most a világ minden részére milliószámra szállítják ezeket a maszkokat, főként Kínából, de nagyon sok érkezik például Indiából, és hát nézzék meg azért ezt a felvételt, ami Kínából érkezett, hogy milyen körülmények között készítik, gyártják ezeket a maszkokat, úgyhogy azért jól gondolják meg, vagy legalábbis tisztítsák meg ezeket a maszkokat, mielőtt használni kezdik őket. Look at what that dickhead is doing there. This is the main reason why you people have to be careful of what you buy. Ezek a felvételek pedig Indiából készültek, ott pedig látjuk, hogy milyen higiéniai körülmények között készülnek maszkok. Most pedig akkor jöjjön az a rész, amit már az elején megígértem. Gonzalo barátom Madridban él, ő spanyol, segítőm, nagyon régi bajtársam, aki elkapta a koronavírust, ami nem is annyira meglepő, hiszen ma már Spanyolország vált az európai epicentrummá, és ő elmondja a tapasztalatait, hogy mi is történt egészen pontosan vele. Szia, Gonzalo! Szia! A testvérem László. Szia! Minden jó magyar barátomnak. Gonzalo Martín vagyok. Madridi magyarul tanulok, de nagyon rosszul beszélek. Szerintem jobb angolul beszélni. Well, after showing you my skills in Hungarian, I will explain you a little bit the situation in Spain due to the coronavirus and the situation I'm suffering myself because I'm sick of coronavirus. Everything started around the 14-15 of March, when staying at home because we cannot live in Spain, we cannot leave our apartments. I start to feel really bad. I understood directly it was coronavirus. It was not a normal virus. I start to feel pain, really strong pain in my muscles, strong pain in my chest. I couldn't breathe correctly. I had diarrhea and I had a really dry cough, and I was coughing all the time. As I told you from the very first day, I understood that this is something different. Everything was hurting when I was coughing. And after 6 days at home sick, with light fever around 37.5 and 38 degrees of fever, I lost the taste, I lost the smell, and I couldn't eat nothing. Then I was calling the whole week to the information number for coronavirus of Madrid,
but didn't provide me any kind of solution. They told me you have to wait, we will contact you again in 12 hours, and they never contacted me. They were totally collapsed. Then I thought, okay, I will call my doctor from the neighborhood and I will ask him what can I do. And then she told me, I think you should have an X-ray of your chest to see if you have pneumonia, because coronavirus, we cannot do the test here, only at the hospital they can do it, but probably you have it because you have all the symptoms. Then I did this X-ray, and when they saw the results, they saw I had already pneumonia all around my lungs, and then they told me to go directly to emergencies at the hospital. When I arrived to the hospital, I had to wait 24 hours sitting on a chair, and then they passed me to another room where there was a kind of a small sofas, where I was staying there another 25 hours. So when finally I got a room with a bed, it was 49 hours afterward. After waiting 49 hours with hundreds of people and only a few toilets available, it was horrible. Everything was collapsed. Then in this room, I had to share with another 2 people. All of us, we were sick of coronavirus and we have pneumonia. We were not allowed, of course, to leave the room. We had to stay there. Some of them, they were staying like 22 days. We got oxygen because we couldn't breathe correctly. And I had to stay there 9 days. The medicine they give to you, the pills, are really strong. They are retrovirus. I mean, they are against this kind of pills. They use it where it hurt. Also for people who have AIDS. So quite strong, because imagine this kind of pills for people who have the HVI. So it was something strong, and we could get these pills only during 7-8 days maximum. Afterwards, it was not allowed anymore because it's supposed to be that you have to be at least the strongest part of the sickness. You pass it. So after 8-9 days, and when they removed the oxygen from me because I could breathe by myself, then for people who were getting better like me, they sent us to medicalized hotels where I'm staying right now, and already 1 week here, in order to pass the quarantine. They say that after 2 weeks you are positive, officially, they will do another test to verify if you are sick or not. So I'm waiting to do another test to me. The problem is, this test, the Spanish government bought them in China, the same country who passed the virus to the whole world, and we have to go there to buy the test. It makes no sense at all. And this test they bought, some of them they discover they have only 50% of reliability, so of fidelity, and they prove that the result of this test it wasn't always clear. So what they do is they were doing 2 tests to verify if you were still being sick or not. But the doctor told me we don't have any more. We have only the possibility of doing 1 test to you, and once you are recovered, you can go home. So this is what they will do. They will do a test from this test from China that they are not something you can really trust, and then they will tell me, okay, you are not sick anymore, you can go home. Who knows? That's the situation. This Spanish government was totally collapsed, and they didn't know how to react when everything happened. Many people like me and other Spaniards were telling the government, you should close the borders, but they didn't want to close the borders. And this is what happened when you don't close the borders. You got people with no control entering Spain with a sickness, and now they are totally collapsed. And now we have to stay at home, sick people and healthy people, and it makes no sense because now the economic activity is totally collapsed, is totally stopped. De nem csak spanyol barátom, munkatársam, aki elkaphatta a koronavírust, hiszen Szilvási Péter, a Mi Hazánk mozgalom kreatív igazgatója, szokott állni minden egyes alkalommal a kamera másik oldalán, amikor ezeket a videókat készítjük, de most már 2 hete nem ő áll ott a kamera mögött, hanem Pisti barátom, aki most őt helyettesíti, ugyanis Szilvási Péter önkéntes karanténban lábadozik. A koronavírus, vagy éppen az influenza az, ami legyűrte Peti barátunkat, arról pedig számoljon be ő, hogy Magyarországon hogyan zajlik egy ilyen folyamat, amikor valaki magán a koronavírushoz hasonló tüneteket észlel. Körülbelül 2 hete kezdődtek a tünetek,
Első napon még csak a torkom fájt, majd a következő napon már a mellkasom, a légcsövem, majd a baloldali tüdőm, jobboldali tüdőm, elkezdtem köhögni, ilyen köhögési rohamok törtek rám, alig kaptam levegőt. Ezt jeleztem a házi orvosnak, aki elmondta, hogy mivel nincs lázam, csak hőemelkedésem, ezért koronavírus tesztet nem csináltathat rajtam a hivatalos protokoll szerint. Viszont kitalálta, hogy csináltat egy mellkasröntgent, hogy kiderüljön, van-e tüdőgyulladásom. Szerencsére nincs tüdőgyulladásom, viszont a tünetek azok nem csökkentek, hanem erősödtek. Azóta már megjelent a láz is, illetve az izomfájdalmaim is vannak. Ezt lejelentette az ANTS-nek, akik ezek után már hajlandóak voltak a mentőszolgálattal megcsináltatni a tesztet. Másnap délután megérkezett egy mentőautó, hogy elvégezze rajtam a tesztet, de előtte a mentős a teszt elvégzése előtt alaposan kifaggatott, hogy milyen tüneteim vannak, és azt mondta, hogy így a tünetek alapján ez elég egyértelműnek tűnik. Megcsinálta a tesztet, ez egy gyors teszt volt, az újbegyből vett vérből állapították meg, hogy koronavírus fertőzött vagyok-e, viszont én utána néztem ennek a tesztnek. A sajtóban azt írták, még a tünetes betegeknél is mintegy 70% a fals negatív diagnózisok aránya. Tehát ez azt jelenti, hogy a betegek 30%-ánál mutatja csak ki valójában a koronavírus fertőzést. Megpróbáltam utána nyomozni ennek a tesztnek, és a mentőszolgálatnak a szakmai oldalán megtaláltam, onnan pedig eljutottam a disztribútorhoz, tehát a magyarországi forgalmazóhoz, aki behozza az egészségügyi központ számára ezt a tesztet. Ők a honlapjukon azt írják, hogy a Clangin COVID-19 gyors tesztkazetta szerológiai vizsgálatnak minősül, és 15 perc alatt tájékoztató jellegű információval szolgál a vizsgált személy esetleges fertőzéséről. Tehát a gyors teszt eredménye egy tájékoztató jellegű információ, ami közel sem azonos a laborokban végzett úgynevezett PCR-tesztekkel, amit ornyálkahártyából vett minta alapján végeznek. Tehát így fogalmam sincs arról, hogy koronavírus fertőzött vagyok-e vagy sem. Viszont beszéltem a házi orvossal, elmondtam neki a tesztem eredményét, aki azt mondta, hogy tekintettel a tüneteimre, illetve ő is elmondta nekem ennek a gyors tesztnek az elképesztően magas hiba százalékát, azt mondta, hogy továbbra is koronavírus fertőzöttnek tekint, és maradjak házi karanténban. Azt tehát láthattuk Peti beszámolójából, hogy nem olyan egyszerű Magyarországon egy ilyen tesztet elvégeztetni, így aztán tényleg nagyon sokan áteshettünk már akár a koronavíruson úgy, hogy nem tudunk róla, azt hittük, hogy náthásak vagy éppen influenzásak voltunk. Amennyiben úgy érzik, hogy érdekesek a videóim, amennyiben kapnak úgy információkat tőlem, kérem, hogy iratkozzanak fel a YouTube csatornámra, és kövessenek Twitteren is.